Sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Flem vagyok, és ez pedig a szokás szerinti játékkészítés, játékfejlesztés és videós sorozatom, melyhez immár hetedik alkalommal hívjuk segítségül a Blender Game Engine-ját. Ugye egy TPS projektet alkotunk éppen a játékként, melyben azért már elég jól haladunk szerintem, ugye már van célzás és egyéb ilyen alapfunkciók. Most következzen még egy alapfunkció, a életcsík. Ugye manapság egy ilyen modern agyszülemény része az, hogy ö, újra töltődik az élet a játékokban automatikusan, és az életcsíkot így szinte el is hanyagolták, amit én nagyon sajnálok, ugyanis én a Battlefield 2-n nevelkedtem fel, és abban például ugye ott volt az életcsík, és nekem ez nagyon tetszett. Ö, Számomra hogy elképzelhetetlen, hogy például egy katonának a csatatéren magától visszatöltődik az élete, de ezt mindenki döntse el maga, hogy kinek mi tetszik. Ugye most életcsíkot csinálunk, de a másik módszer a visszatöltetés sem megoldhatatlan. Ha van rá igény, akkor ezt is megmutathatom, hogy működik. Rendben. Akkor kezdjünk is bele. Ugye életcsíkot úgy fogunk létrehozni ezen a második színen, a karakterinfózon, amelyhez már hozzáadtuk a lőszer számot kijelző textet. Ezt is helyettesíteni lehet majd ehhez az életcsíkhoz hasonló módszerrel, például, hogy amennyit előünk, annyival csökken az adottság, és amikor elfogy, akkor történik valami, akkor cserél ugye tárat. Na szóval, adjunk hozzá egy plént. Ez lesz az életcsík háttere. Ezt gyorsan meg is formálom, hogy valahogy ízlésesen nézzen ki. Edit módba átmegyek. Ctrl R-rel így félbe lehet felezni, nem tudom, mondtam ezt már. Tehát nyomok egy Ctrl R-t, akkor ha kattintok egyet, akkor itt tudom húzogatni ezt, és ha még egyet kattintok, akkor ott elvágja és hozzáad vertexeket. De én most csak egyszer vágom félbe. Rendben, itt picit megnyújtom. És ezt pedig még kihúzom, hogy jól nézzen ki. Aztán én már létrehoztam egy materiált itt tesztelgetés közben, amit elneveztem Life háttérnek. Na most ezt megmutatom még egyszer, hogy csináltam. Ugye van egy alapjáton fehér materiálunk. Ebből én csináltam egy ilyen szürkécskét. Lehúztam a csillogását nullára, tehát hogy ez valójában 0,5 vagy 0,8, nem emlékszem rá pontosan. És itt a shadingnél, ha bekapcsoljuk ezt, hogy shade lesz, akkor automatikusan létrehoznak meg egy ilyen materiált, ami nem csillog, az árnyék sem vetül rá. És ha jól emlékszem, nem, akkor rosszul emlékszem, úgy emlékeztem, hogy itt a Shadow-ot kikapcsoltam, de erre nem is lesz szükségünk, pont emiatt a Shadeless opció miatt. Aztán hozzáadok még egy plane-t, ide középre. Tehát még egy plane-t, ez lesz maga az életcsík. Ezt is megformálom, de ezt nem edit módban, hanem csak így simán. Ugye ez egy csík. Ez is kapott egy materiált, ez pedig egy zöld materiált kapott, ugyanazokkal a beállításokkal, mint a háttér maga. Na most, ugye probléma lehet az, hogy ugye ezek egy vonalban vannak, ugyanazon a Z magasságban, ezért ezt az életcsíkot picit megemelem, tényleg csak egy nagyon picit, és ezzel már is megoldódott a problémánk. Aztán leduplázom ezt az életcsíkot, Shift D-vel, és ez pedig megkapja a háttér színét, tehát ezt a színt.
Na most ugye ezek is egy vonalban vannak, tehát ezt is megemelem csak egy picit. Rendben. Na most. Ö, úgy fogunk megoldani ezt az életség csökkenés növekedést, hogy ezt fogjuk szabályozni, tehát így ugye maximum az élet, és ez fogja eltakarni, és ugye így csökken az élet. Ez miért is jó? Ez azért jó, hogyha texturázó van ez az életsík, tehát például kockákra van felosztva, akkor csak úgy tudna csökkenni az életsík nagysága, hogy összeszűkülnek a kockák is, ami ugye nem néz ki jól. Most ezzel a módszerrel az is megoldható, hogy ne csökkenjenek a kockák, hanem csak eltűnjenek, ugye így kitakarja egyre több kockát. Ehhez viszont azt kell csinálnunk, hogy ugye ez a középső pont, ennek a mentén tudjuk mozgatni, növelni, csökkenteni, forgatni. Ez a középpontja, mondhatjuk úgy is. Na most az a lényeg, hogy ez a középpont ide kerüljön, ugyanis ebben az esetben ez a rész, ez lesz a középpontja, és ez a középpontja a szélnek is, tehát a növelésnek, csökkentésnek. És ugye ennek megfelelően, ha amikor x tengely mentén például összenyomjuk, akkor innen már nem fog összenyomódni, hanem ez fog közelebb jönni ide. Ezt pedig úgy tudjuk elérni, hogy átmegyünk edit módba, és az egészet eltoljuk erre a helyre, ahol a közepe van. Ezt követően pedig visszahúzzuk egész egyszerűen. Picit igazgatok még. Rendben. Akkor most meg kell animálnunk, ugye ezt már vettük egyszer az animálásnál. Ugye kipipálom ezt a keyframe-et, hogy rögzítse, amikor csinálok valamit. 0 és 100 frame-ből fog állni az egész animáció, és ugye ki van pipálva, akkor nyomok egy est a nulladiknál, rögzítette, átjövök ide a századikhoz, és amennyire csak tudom, az x tengely mentén, tehát hogy SX-el összenyomom, amennyire csak lehet. Rendben. Most ha elindítom az animációt, akkor azt fogjuk tapasztalni, hogy az elején lassú, közepén felgyorsul, aztán a végén megint le fog lassulni, ahogy látjátok. Na most, nekünk ugye egy lineáris animáció kell, egy lineáris mozgású animáció, melyben minden egyes frame-ben ugyanakkor a utat tesz meg ez a mozgás. Ezt úgy tudjuk elérni, hogy átjönk itt a Graph Editorba, és itt van ugye elég sok egyenes vonal van, de van egy, ami egy ilyen görbület. Erre lesz szükségünk, ugye ez okozza azt, hogy az elején ugye kevés utat tesz, meg aztán a közepén picit többet, aztán megint keveset. A többire nem lesz viszont szükségünk, tehát ezeket itt el is kezdhetjük törölgetni. A nagy fekete pontokra kattintva jobb egérrel ki tudjuk őket jelölni, és delete-tel pedig ki lehet őket törölni is. Mindent ki kell törölnünk, egyedül ezt a piros, nincs több, piros görbület vonalát nem, tehát ugye ez az, amit nem szabad kitörölni. Ezt ki lehet. Rendben, itt úgy tűnik elfogyott. Ez nem kell, ez sem, ez sem. Ahogy ez sem, ez kell. És még ez a kék sem kell. Rendben. Na most úgy tudunk kapni egy ilyen lineáris mozgást, hogy kijelöljük az egyik ilyen piros pontot, és egy olyan felületet kapunk itt, ugye, ami ilyet például különböző képszerkesztő programokban a görbületek elkészítésére tudunk használni, tehát van egy ilyen pontunk, amit hogyha húzogatunk, akkor úgy növekszik, csökken a görbület. Na most egész egyszerűen megfogom jobb egér gombbal, kattintok rá egyet jobb egérrel, és hát lenyomva tartom, elkezdem mozgatni, utána felengedem a jobb egérgombot, és ezt a pontot belehúzom a másik pont kezdő részébe, aztán kijelölöm a másik pontot, és ugyanezt megcsinálom az ehhez közelebb eső részével, megfogom,
és belehúzom ebbe. Most látjátok, hogy ez már egy egyenes vonal, akkor teszteljük is le. Elindítom az animációt, és láthatóan egyenletes mozgást végez. Rendben. Most leállítom. Ugye még probléma lehet az, hogy ugye így megy az animáció, hogy visszafelé töltöttük az életünk. Most ez nem lesz probléma, ugyanis ugye 100%-on van alapjártan az élet, tehát ez valójában csökkenni fog. Meg is mutatom, hogy hogyan fogjuk ezt megoldani. Ugye átjövünk Logic Editorba, és szenzorként hozzá kell adnunk egy always-t. Ez folyamatos jelet fog adni, ugye egy enddel pedig ezt tovább is küldhetjük rögtön. Majd egy action-t kell használnunk. Mire jó ez az action? Ugye ezt még nem használtuk, ha jól emlékszem. Ez arra jó, hogy az animációkat a Blender Game Engine-ja nem tudja lejátszani. Csak úgy tudja lejátszani, hogyha egy actionben ezt kérjük tőle. Tehát ezzel jelenítjük meg az animációt. Most én itt át fogok nevezgetni dolgokat, tehát először is a háttér neve az lesz, hogy háttér. Aztán itt van az életcsík, ez az lesz, hogy életcsík egész egyszerűen. Nem csík, csík. És akkor itt van ez a felső takaró, ez pedig takaró lesz meglepő módon. Ez a takaróhoz tartozik egy animáció is. Ezt úgy tudjuk megnézni, hogy itt látjátok az outlinerben van mellette egy ilyen kis görbület, ez az animáció jele. Ha lejjebb nyitjuk, akkor itt is láthatjuk ezt, de itt már késői animation, ezt tovább kell nyitni az animation-t. És itt van egy ilyen, hogy plane.003 action, ezt erre kétszer kattinunk, és át tudjuk nevezni, ezt át is nevezem takaró.animation-re. Vissza is csukhatjuk. És akkor itt ki tudjuk választani, hogy melyik animációra lesz szükségünk. Meg is keresem, itt van ez a takaró animation, kiválaszthatjuk. Rendben. Itt meg tudjuk adni, hogy hánytól hányadik frame-ig játszani az animációt, de ez az, amire nekünk nem lesz szükségünk, ugyanis itt a play-t át kell állítanunk property-re. Ez pedig azért jó, ugyanis ha hozzánk egy változót, egy property-t, akkor annak a változó értékének megfelelő képkockára fog ugrani, tehát adjunk is hozzá egyet. Élet legyen a neve, és egy integer, tehát egész értékeket kezeljen, ugye ezzel is gyorsítja valamilyen szinten a játékot. Itt a property-n belül kiválasztom az életet. Az alapkezdő értéke pedig 100 legyen, ugye ezért fog az lenni, hogy visszafelé fog haladni, így ugyanis a kezdőérték a 100. frame-et jelölte ki neki. Aztán ugye message-el kell irányítanunk, ahogy már megtanultuk, ugyanis különböző színen vannak ezek. Tehát kijelölöm itt a takarót, egy message, ami az üzenetet kapja, hogy -1, end controller, és property actuátort állítunk be neki, ami ugye add, tehát hozzáad az élethez, és -1, és értéket ad hozzá az értékéhez. Na most valonnan kapnunk is kell ezt az üzenetet, ez pedig a karakter mesh lesz, tehát ez lesz az, amitől kapni fogja. Ugye az lenne a lényeg, hogy amikor eltalálják, tehát meglövik, akkor vonjon le egy életet. Most ugye nincs, aminek meglőjék, nincs olyan valami, amiből golyót kapjon. Tehát én ezt most szimulálni fogom azzal, hogy ugye egy message-et fog kapni, ezt hátulra fogom felépíteni, megkeressük a takarót, aminek küldeni fogja. A subject, tehát az üzenet pedig az, hogy -1, egy end controller, és amivel én most szimulálni fogom, az egy gomb lesz a billentyűzeten, ez az enter megnyomása lesz. Ezt természetesen később kicseréljük arra, hogyha találkozik egy golyóval a teste, akkor vonjon le egy életet. Rendben, akkor tesszük is le, hogy működik.
P-vel elindítom a játékot. Itt van az életségünk, ugye, amit létrehoztunk, akkor nyomjuk meg az Enter-t. Láthatóan semmi sem történik. Itt ezt az okozza, hogy az Always-nél ki kell pipálnia mindig az ezt a bal felső 3 pontot. De egyébként minden jónak tűnik, akkor próbáljuk ki megint. Egy P-t nyomok. És amikor megnyomom, akkor láthatóan már csökken. Egy picit még igazgatni kell ezen a takaró részem. Vagyis itt van egy csík, amit láthatjátok. De ez csak annyi, hogy picit följebb kell húznunk itt. Rendben, próbáljuk ki. P-vel indítom a játékot. Nyomkodom egy picit. Vagy amikor folyamatosan le van nyomva, akkor nem von le értéket, hanem minden egyes üzenetküldésre von csak le. Akkor nézzük. Rendben. Úgy látszik, működik az életcsíkunk. Akkor én itt be is fejezném ezt a tutoriált. Ezt még később majd fogjuk igazgatni, ugyanis ugye most ez a része a játékkészítésnek a finomításokról szól. Akkor ennyi lenne már a videó. Remélem tetszett, remélem tudjátok hasznosítani a későbbiekben ezt az életcsíkos módszert.